üdvözlök mindenkit itt a Borászportál, hát vasárnap déli kóstolóján. És egy olyan bort szeretném nektek bemutatni, melyre azt szokták mondani, hogy ennek időre van szüksége, és hát tényleg alatt, hogyha jó bor volt, egyre nemesebb és egyre komplexebb, újabb és újabb dimenziókat tud bemutatni. Brunello di Montalcinóról van szó, Toszkániában Montalcino vidékéről, Brunello szőlőfajta, de egészen konkrétan egy Sangiovese klónról van szó, Sangiovese di Cosso. Méghozzá a Tenimenti Angelini család, a Valli Suaga birtokról. Ez a család, Angelini család igazából érdekelt a gyógyszeriparban is, és van nekik egy másik birtokuk is még a Montepulciánóról, Montepulciánóban, és hát majdnem egy millió palackot palackoznak, ha jól tudom, de természetesen Montalcinóból jóval kevesebb, hiszen maga ez a Brunello vidék, ugye Toszkánán belül, hát nagyjából 1000 hektárnak felel meg, és hát szigorúan 100%-ig Sangiovese di Cosso, vagyis Brunello klónnak mondhatjuk ezt a Sangiovese-t, ezzel kell lepalackozni ezen a Dottici kategóriában, hogy ennek megvan a történelme is. De nézzük meg, hogy mit tud ez a 2005-ös bor. Színében látjuk már, hogy valamennyire kicsit előre haladott, és ugye 6 éves borról lévő szó, közép-mély intenzitással, és van benne egy ilyen, hát gránátba induló, nem mondanám még teljesen mahagóninak, de gránátba induló széli elszíneződése mindenképpen ez felfedezhető. 6 évről lévő szó, azért itt a primér aromák már kicsit eltűnni látszanak, ugyanakkor még azért van benne egy fekete cseresznye, fekete ribizli, és háttérben nem domináns, de megbújik benne a tavak, a dohánylevél, és van benne egy kis bőrösség, egy kis bőrös jelenség is úgymond. És ami a szorban megjelenik. Kóstoljuk meg! Természetesen szárad. Szép taninjai vannak, egy szép struktúrális bor. Ugye Brunellónál azért figyelni kell az évjáratra is. 2005 nem volt egy egyszerű évjárat, hasonlóan 2004-hez, és 2005-ben hát elsősorban azok a szőlőfajtáknak kedvezett talán, szeptember nem volt különösen jó, aztán október pedig még kevésbé sok helyen, amelyik hát hamar beérnek. És a Brunellóknál azért főleg azt kell mondani, hogy az évjárat az azért itt még fontosabb, úgymond, amire figyelni és ügyelni kell. A bor maga szép egységben van, van benne egy bőrösség, ez a kis hűvös ment, a fekete vízli, fekete csegetnél, és ugyanaz, ami az illatban előjött, ez a tabak dohánylevél, enyhén és lazos struktúrával szintén